anyámnak levideózom. Én mindjárt kelok. Mi az? Jó kis meredjük. Na. A következő megálló Szobró utca, Róma utca. Szobró utca, Róma utca. Hogy szaladnak? Levideózok, szaladnak. Azt figyeld. A következő megálló Szobró utca, Nagy Lajos Király útja. Meg az a végékos, érted? Ez kicsit jó volt. Ez ilyen AB, az a hátsó is a tengelyes, nem? Szobró utca, Nagy Lajos Hátul kéne leülni, az a legjobb. Egy jövőn betöltni. Jellemestől felestig mondok. Most mondjátok, hogy Kívjam te kicsit halkabb, csendesebb, nem? Én már jártam kívül, olyan satúféket nyom, mint az állat. Azt. megy 40-nel. Kicsit 40-től feljebb ment. Bírja.
Osztottik. Ez milyen autó? Renault. Az igen. Ez kocsi gyerek. Ez már tényleg egy régi autó. Régi autó, régi busz. És még valami van? Régi villamosok. Egy kicsit fura, hogy egy aljáratot is meg fog szüntetni, a 82 A. És már több aljárat nem lesz. Mi az utolsó? Úgyhogy jó, hogy felszálltunk egy régi buszra. Bonyolcsi Nem? utca. Igaz, hogy A következő megálló. Egressy út, Vezér utca. a 4002-nek is ilyen ajtaja van, nem? Csak nem ilyen korlátlan. Kapaszkodóban, nem ilyen. Hölgy mögöttem Hondát. Egressy út, Vezér utca. És most utána milyen buszra menjünk? Már az ami jó. Elég, hogyha egyszer jártunk vele, nem? A következő megálló. Vagy van, a bagát nincs. Vagy ha van még. Mi? Hogy van a bagát? Nem engedjük el. Á, jó. A tiéd hogy van? Hála jó Istennek. Felköszöntöttem tegnap. Tegnap a születésem. Isten eltesse. Hallod? Na négy már mennyi? Miért amikor az iPhone-t használtam, 11 perces videót csináltam a Volvo-ból. Fel is tettem a YouTube-ra. Szagom lenne. Szarok rája.
elektromos állapotban. Ja? De ha hozzányúlsz egy trollinak a felső vezetéknek a izéjéből, megbasz. Tudom, nem mondom. Meg akkor is megbasz, hogyha nem megy, nincs rajta semmi. Na most mi van? Csavri buszvezető. Engedjük. Következő megálló. Jézusom, ez mi folyt itt rég? Én most így biztosan megy tönkre. Valami biztos ráfogy. Biztos az olaj, ki tudja. Na? Hülyéskednek a pulyárok. Hülyéskednek a pulyárok. Ez már sok lesz. Csak a videó. 11 perc. Ablakkaland. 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 Nem 2 K-val kéne írni. De. Promovel. Cső. Vulvú. Ja tényleg. 162-es is meg kell nézni. Azt mondtuk, hogy ilyen 162-es is akarsz menni, nem? Ezt megnéztük egyszer, mi? De nem végig. Úgy akartad, nem? Végig akarod nézni. Nézzük. Akkor megyünk vele végig, aztán vissza. Nem? Maglódi. Maglaudi. A Maglaudi. Ósanárban. Az még soha nem lesz. Bemegy ez a samba, vagy mi? Nyilván te róla, ez mindenki vezet. Busz, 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 busz. Megy a busz. Mire? Neked 10 per hanyas? Ez a trolli. 10 per 10? Nekem is. A következő megálló. Uhamí utca. Úgyhogy ez az első trolli, aki nyert. A Solaris az kicsit szar. Nagyon szar. Nem a vége. Tihamér utca. Miért mennél vele? Uhamí utca. Miért mennél vele? Ja? 14 percen megy a videó, Geci. Figyelj. De most már nyom végig. Végelemás. És már végelemás, hogy nyom végig. Oké. Tihamér. Csak kár, most nincs maga. Úgyhogy ez meg lesz örökítve. Vagy megcsinálom a telefon, hogy ne törölje. A következő megálló. Füredi utca. Füredi utca. Kicsit hangos. De tudom, hogy régi. Csorkám. Írogat egyet a csaj. Hogy egyébként, hogy úgy kérdezem.
Következő megálló. Városvezér. Nem mondtam, hogy hülye van a nosztalgiai utazásra. Majd még fogunk nosztalgiázni. Nem tudom, hogy miért, mert akkor menjünk. Már megkérdezem anyát, hogy miért nem akarunk tudni. Be tudom menni oda. Nem tudom, hogy miért. De biztos jó. Milyen régi hangja van. Ikánál vagyunk. A következő megálló. Városvezér tere.